Meg tudom fogni a pöcsödet? Valahogy, vagy... Ez a feladat. Lil loaded on the block! Hussolj már! Csak éneklem! Bömböl a Lil loaded! Hajrá Fidesz! Szeretlek Melinda! Hát ez nem... Hát én ment a vágba amúgy. Te vidd a kamerát, Zsolti, neked kell, muszáj. Én fogok Hát, kamerázni. hogy kell... Nehogy izé beteljen a tárhely. Van olyan? Nem tudom. Itt vegyetek fel lámpát. Hello, hello, sziasztok, B-Turbo, B-Turbo. Kussolj már! Sziasztok, oké, akkor Lámpát felvettem. vegyél. Veszem a vlogot. Mondj valamit. Sziasztok, Hi, srácok, Hitler. ebben a videóban ebben a videóban meg fogjuk keresni Antinak az agyát, nehéz lesz. Nehéz lesz. Kapcsold már ki a kurva lámpát! Hallod, úgy menjünk már nélküle. Nem lehetne venni. Nem, neked nem. Itt van egy csont. Ezt le kell videózni. Ó, de jó. Addig meg. Ó, daddy félek. Adom, hogy én Antival sehova nem fogok menni. Ilyen el sem. Balra vagy jobbra megyünk. Kanyik jobbra. Jaj, valaki pofán vágott Hedik. Halleluja, Mi a Geci, fasz dögölj meg a rákba! Menjünk már! Menjünk, Gergő, menjünk! Segíts! Mi a fasz? Van itt valami! Hogy lehet kiszállni innen? Valaki He, szedje valami már elkapta a lába. Azt, hogy Jaj! Antit elkapta, az elég scary, nem? Ja. Én megdöglöttem. Tényleg? Na már. Ja. Jó, oké, Gergő, húzzunk innen. Ez mi a faszom amúgy Már ez felvettem, Antit hagyjuk itt a rákba. Oké, most hol tudjuk megnézni a felvételt, mert nagyon jó volt. Hát én úgy tudom, hogy azt hiszem ide kell bedobni. Hogy? Most be kell dobnom ide? Dob be. Aha. Oké. Nice. vagyok, ure. Ember, ez Jó nem lett a vicces, videó, geci, kussolj! elkapott valami. Itt van a Jó, kezemben. seggbe leszel gyertek, újra, beállj. az Nézzük már meg a videót. Várjál, nyomok. Ez elég scary, nem? Ja. Megdöglöttem. Tényleg? Jó, oké, Gergő, húzzunk innen. Lementem a Szia, desktopra, faszom. Milyen kommentek jöttek? I think Koneki Ken is very good at speaking. The diving Igen. bell looks heavy. That look painful. Igen, az volt. I saw a bunch of monsters in this video, it was really cool. Oké, add már ide. De hol a De hol kamera? van? Gergőnél van ott a kezébe a... Gergő, Ez izé. Köszönjük. He, haló! Miért nézel Mi úgy van? ki, mint Stalin? Mi van? Csávó Ja, Stalinnak go to bed, aludni kell, go to Ja, bed. jó, akkor. Adjál már. Aludjál már, kussolj. Még melletted akarok aludni. Ne! Hogy kell ilyen izét választani? Aludj már! Nem ezt akarom. Én ordít, az kös. Ennyit hallok, hogy ordít. Halló! Itt a shop. Fogd már be, Gergő, Van visszaakadni. $60. Medikál. Az mire elég? Mi a faszom az a Lehet haggerget? ölelést venni Gergő. $100. Ölelést lehet venni, vegyünk már. Vegyünk már. Ne hol vegyünk volt? izét, Itt van. mikrofont. Nem lehet. Várják, kell, Milyen emót mikrofon? kell. Itt van, Hallod? reporter mikrofon. Halló? Itt jön a drón. Mi a f... Itt jön Anti, valami akkor- drón. Akkor legyen nálad, Anti. Legyen Hogy ne nálad. lenne nálam? Az Én beszélj. Antit nem akarom He, hangosabban hallani, bazd meg. Bréku, hello. Hogy itt keg, Fics Matyi jelentkezik a felszínen. Hát ez nagyon jó Várjatok. videó lesz. Zsolti, nyilatkozz erről. Meleg szexel, hogy az? Kussolj már! Vagy, bazd meg, menjünk. Bár ott hagytuk volna amúgy. Gergő, nyilatkozz az útról, kérlek. Sziasztok. Na most egy hosszabb footage kéne, jó?
Igen, jó lenne, Sziasztok, ha nem srácok! kapnánk. Itt vagyok. B-Turbo nem fog meghalni, most jelentkezek. Most éppen Most jó keressük a hátul grafikust. Megint meghalok, hát de ez elképesztő. Hát hol a faszba? De már megint! Hol Mi belé? van? Ember, geci, már megint engem visznek el. Na jó, hát ez a játék, ez szopat. Hol a faszomba vagyok? Ti kell, bevittek valami segítba. Amúgy Artikusta... Hol van? Artikusta Halló, Mennyországból beszél srácok? hozzánk. Hallotok? Igen! Halló? Hallom. Fel kéne jönni Hallom. értem. Elvitt valami hullámos út. Jó van akkor. Szoszi! Jaj, már megint visz, geci! Jézus Jaj, úristen, ott de valami. megijedtem. Gyerekek! Gergő! Ó, faszom. Gergő, smegma! Smegma! És tényleg, sziasztok srácok. Hello! Megjöttem, csak utaztam már egyet. Jól vagytok? Minden oké? Izgi volt, hullámvasút, meg minden faszom. De geci, hátul maradok, azt engem bossz meg, akkor megyek előre, geci. Ember. De kolyak, itt Na, engem... na, na, Nem, volt már megint valami. villog. Volt valami anomália. Már megint villog valami... Anomália... Mi ez a hang? Ti is halljátok? Valami csöpög. Nem. De megyek előre, veszem a hangot. Elment a lámpám. De Lil Loaded, itt vagy? Lil Loaded, jelentkezz. De nincs Valami itt itt leolódid! Ez XXX tentáción volt. Mi a hullá? Jaj, geci! Lelánszuk. Fuss, fuss, fuss! Fut! merre fussunk? Vissza! Vissza. Veszem a faszt, jaj! Menjél meg! Mit ordítasz? De nem jön el idáig. De jön, geci, nézd már, hogy jön! Menjünk! Zárd már be! Húzzad fel a faszt! Szárpád! Hallottátok, Hallottuk. amikor elmentek? Hallottuk. Mindjárt Azt látunk mondja, valamit. azt mondja, hol vagyok? Persze, hogy vasút. Ilyet, hogy izé. Ilyen vasútról beszélt a csávó. Te s olyan valami szar, de vasút volt alatta. Elhiszem. Ne kattingass már! Aztán nézzük már körbe. Gergő! Gergő, smegma! És tényleg, sziasztok srácok. Egyet. Jól vagytok? Minden oké? Izgi volt, hullámvasút, meg minden faszom. Mi ez a hang? Ti is halljátok? Valami csöpög. Nem. Na, Az lesz az. De megyek előre, veszem a hangot. Elment a lámpám. De Loaded, jelentkezz. de nincs itt leolódid! Volt. Lelánszuk. Fuss, Veszem. merre fussunk? Vissza! Veszem a faszt, jaj! Menjél meg! Mit ordítasz? Nem jön el idáig. De jön, geci, nézd már hozzá! Húzzad fel a faszt! Szárpád! Valami a végén. Várjál, kinyitom. Gangs to the peace to the band. Elment. Mi lesz a kinyitom? Na mondjál meg valamit. Hello. Öcsém. 600 megtekintés erre a szarra. Hogy kell visszamenni, Mora? Ezt szerintem nem lehet, még Jaj. majd reggel veszünk valamit, nem? Ja. Aludjál már. Gergő, fasszájú. He, gyerek barandukol, mint itt. Melléd? Vagy Zsolti mellé? Hozzám, nehogy! Oh, daddy! Zsolti melletted fekszik. Jó reggel. Ez utcsónap a Season 1 utcsónap. Season 1. Most már Jaj, de 98 geci. dolláron van, most már venni kell valamit. Most 2000 megtekintés kéne, hogy legyen, nem? Mennyi? Hát ezt megcsináljuk mi. Hát ez hogy? Sok. Vegyünk soundplayer-t. Ez mi a fasz? Hallgassunk játszol? Lilóditot. De mentem a rákba amúgy be. Lehet venni spermalabdát. Nekem Vegyük 98. Mindenkinek saját pénze van. Ja, tényleg? Ezt nem tudom. Nekem is 98 van.
Akkor én mit vagyok? Igen? Nekem is 98 van, rohadtul nincsen külön pénz. Ez lesz a jobb. Na, Antit hagyjuk itt. Jó. Szóval... Még megcsapta az ajtót. Azaz, remélem oda csíped a faszodat. Bebugoltam, ez az végre! Hát, Ugoljál már. Nem tudok kijönni. hát mert autista vagy azért. Break rules. Nézzél a lábad elé, hogy ne legyen smegma, amiben belelépsz. Igen, Anti. Tök jó lenne, ha Anti most ebben a videóban nem döglene meg egy perc alatt. Jó lenne. Balra menjünk, vagy jobbra? Arra csak világítsatok már elém, hogy lássam. Itt van valami, nézd! Ez itt a csont! Itt a csont, videóz le. Sziasztok, videózzak. srácok, találtunk egy csontot. Erre Antinak Itt van, ez nézd. egy csont. Világíts le. Ez nagyon rémisztériumiteges. Oké, megvolt. Jó, mehetünk tovább. Nézzétek, srácok! Ezt figyeljétek! Wow, Te jó yippee! ég! Yippee! Ott van, jön Merre? mögöttünk. Ott. Látom, veszem! Itt is van kettő! Geci! Elkapott! Jaj! Segítsd meg! Veszem a csávó! Jaj! De... Fölbevettek minket, bazd meg! Zsolti? Hát Zsoltival az történt, hogy igen. Az jó. I wish you a Merry Christmas. Köcsög kutyák! Köcsögök! Ott hagytatok engem, ti köcsögök! Nem, hát világítottunk rájuk. Fogd hát de be most is fogyatékos! Világítottál rá, jó van, Az Geci! Amúgy izé. nem. Igen, tudod. Te Zsolti szoktál ilyen selfie módba csinálni, meg ilyenek? Ja, nem, azt nem is tudtam, hogy lehet selfie mód. Nem olvastam el Ott van a jobb felső sarokban. Jobb felső sarokban ott írja, hogy felveszed a kamerát. Jó, amúgy kéne, bocsáss meg, na. Nem olvastam el. Ne világíts már pofámba, te nyomorék! Na Hát gyertek, én veszedek Antti amúgy rajta. Mit valami óvodás. Jó, ez sem. Jó, megültem. De ne itt a csont, videóz le. Sziasztok, Ne srácok, videózzam. találtunk egy csontot. Erre Antinak Itt van, ez nézd. a csont. Világíts le. Ezt figyeljétek. Wow, yippee! Yippee! Hát ez Ott. Látom, veszem! itt is van kettő. Geci! Elkapod! Segíts meg! Basz engem a csávó! Jaj! De... Ettek minket, bazd meg! Gyerek, Zsolti. Mondj valamit, köszönjel. Na, ez jó volt. 707. De te meghaltál amúgy. Meg a gecibe. Hát Jó, nem láttad, hogy a figyelj. kutyaholban De hogy? élet? De mit láttál? Hát de Nem mit azt, amit de mit láttál a faszom izébe. Láttál a Kemény, videóban. Geci, ezt segbe Elkapott az hátba, konkrétan backshatolt engem végig. Hátba baszott. Bro, azt mi a fasz? Várjál. hiszem el. You Hát azt died tudod, of miért volt sadness.